Ebben a videóban a Premier League-be építek újra egy magyar csapatot. Csak magyar játékosokat használtok, és megnézzük, hogy az a keret mit tud elérni. Üdvözlök mindenkit, én Arusz vagyok, és nézzük egy olyan videót, amit kitaláltam, hogy most a Liverpool csapatát fogom használni végtelen pénzzel. Láthatjátok, Dibuszt már megvettem, és hogy csak magyar nemzetiségű játékost igazolhatok. Itt van egy szinte az összes, aki ér is valamit. És megnézzük, hogy ez a csapat hányadik helyen fog végezni. Az Európa Ligából egyből a BL-be tettem őket, és hát kíváncsi vagyok, hogy egy full magyar keret mire képes a Premier League-ben. Willy Orbán is érkezni fog, kérlek szépen a Lipcsétől, szóval van egy 83-as játékosunk is. Gulácsi is viszonylag jó statisztikával rendelkezik, talán 82-es, Szoboszla is 82 környékén van a játékban. Oké, és az összes játékost ki fogom dobni. Hát így néz ki a keret. Nem épp az a felállás, amit én szerettem volna, de a legutolsó, talán nem is a legutolsó, még azelőtt a törökök ellen 3-4-3-ba így állt föl Rossi, úgyhogy ezt így meghagyom neki, hogy az a felállás legyen. Ez lesz a kezdő. Most Kalmár Nagy Ádám az úgy lényegtelen, és szerintem ennél jobb nincs. Nagyon kíváncsi vagyok tényleg, hogy mire leszünk képesek ezzel a kerettel. Hát srácok, hiszitek vagy nem, a magyar válogatott, nevezhetjük őket így is, tovább jutott a csoportársaként a BL-be és a Napolit kaptuk. Nézzük a Napoliban, mire mennek a magyarok. Let's go. Egy-egyet értünk, a Szoboszlai egyenlített a 73. percben. Nézzük a visszavágott a Napoli ellen. Nem mi vagyunk az esélyesebbek, de hát egy-egy után az nem rossz. Hazai pályán 3-2-re evertük, Szoboszlai lőtt egy gólt a 99. percbe, tehát akkor döntetlen lehetett, 2-2. 2-2 lehetett, és az 3-3. Ó, gyerekek, Szoboszlai, Varga. Varga és dupla Szoboszlai gól. Ennyi. Legjobb 8 meg a BL-be. Milánt kaptuk a legjobb 8 között, ismét egy olasz csapatot. 3-2-re kikaptunk, aminek nem örülök, de végülis 2-t rúgtunk, talán, nem tudom. Ha tetszik ez az ötlet, ez a kezdeményezés, akkor kérlek dobj egy lájkot és iratkozz föl, ez a segítve munkámat. Nagyon hálás vagyok ért, és nézzük a visszavágott 4-2-re kasztak Kalmár, let's go! 93. perc, hosszabbítás lett ez a meccs is. Szoboszlai, Szoboszlai, azt a mindenit, gyerekek, ezt ha én nem látom, nem hiszem, hogy a legjobb 4 között, bejutott a magyar válogatott, magyar csapat, nevezd, ahogy akarod. Atletico Madrid, most már nem tudom, mi lesz itt. 2-0-ra elvertük? Nem hiszem el. Mi a fene van? Majdnem más mondtam. Ez lehetett, tele vagyunk ilyen 70-valahányosokkal. De látjátok. 1-1, megvan a BL döntő. Let's go. 10-ek lettünk a bajnokságba. LOL. Hát akkor hogy szerepeltünk így a BL-be? Mondjuk amúgy ilyen 10-12-nél jobbra amúgy sem számoltam ezt a keretet, tehát mondjuk hát egyszerűen ezt nem értem. A BL-t könnyebb szimulációba, a BL-be eljutott döntőig, láthatjátok, mint bajnokságban. Mondjuk azért brutál lenne, hogy most gondold, hogy csak a full magyar csapat itt lenne, és azért 10-dik, az nem egy olyan rossz. Nem egy olyan, jó, nem gondoltam. Amúgy valószínűleg Premier-et nem fogjuk megnyerni, meg lehet, hogy ez csak egy szezonos lesz, de ezt a BL döntőt megnézem, mert a bajnok Arzenállal játszunk, gyerekek. Arzenál, Liverpool, azaz Arzenál, magyar válogatott, magyar csapat, akármi. Let's go, magyarok! Az azt hittem kéz, már a mérkőzés elején. Támadt Gaia. Szép lövés. Támad az Arzenál Bakayoko fölé. És 11-es, nem hiszem el. Az Bakayoko volt, nem jól láttam, tudja fene, Havertz, Gulácsi. Gulácsi véd! Let's go, megfogtuk egy 11-est! Úristen, 18 percig csak az Arzenál támadott, és ha ezt most berúgják, akkor onnan már szinte lehetetlen lett volna felhozni ezzel a 70-valányos kerette. Gulácsinak kell megint egy óriási nyújtaszkodni, és egy hatalmas védés. Itt a túloldalon is a szögletet követően. Hát a magyaroknak fel kéne ébredni. Egyszerűen fél pályát nem bírom elhagyni. Most Szoboszlai még kapja a labdát. Mekkora passz Vargának! Let's go! És fölé bombáz. Ezt hogy hagytam ki? Hát fél óra eltett, nagyon izgalmas ez a mérkőzés, és hát nagyon jó ez az Arzenál. Szoboszlai megkapja a labdát. Szép csel, lefordul. Szoboszlai még egy csel, megtartja a magyar tovább Vargának. Let's go, átemeljük! 1-0! Mit művelt Szoboszlai Dominik? Te atya úristen! Hát ez mekkora cselek voltak! És jó a passz! És csak Varga átpöccinti.
Raja fölött a labdát. 1-0 a magyaroknak. Támadnak a magyarok, középkezdés követően elvettük az Arzenáltól. Szoboszlai Dominik. Kivár, Kalmár lő! És az kéz és szabadrugás a Liverpoolnak, vagyis a magyaroknak. Hát Szoboszlainak ez egy remek szög. Tudjuk, hogy a magyar kapitány mennyire veszélyes az ilyen szabadrugásokból. Ez egy jó szög, elég közel van a kapuhoz. Nézzük Szoboszlai Dominik. Szoboszlai! Ellövi! Gól! A 36. perc Szoboszlai Dominik góljával 2-0. Mit művel eddig a magyar világklasszis? Hát az Arzenálnak itt problémái lehetnek. Lehet hallani Liverpool szurkolókat, hogy felélettek. Megint töketlenkedik az Arzenál hátul. Ödegaard. Labdavesztés, vagy labdaszerzés inkább a magyarok részéről. Varga tartja meg. Szoboszlai kapja meg. Varga. Ott van Schäfer. A szélén Négo. Négo megkapja, és egy lövés! Oh, milyen gól! Négo! VTF, milyen hamar 3, ezt nem akarom elhinni. Hát 30. percig 0-0 volt a mérkőzés. Kihagytak egy 11-est, Gulácsi óriásit védett utána lévő szögletből, és egyszerűen a magyarok szárnyalnak. Mi lesz itt még? Ez legalább olyan, mint az angol csoda, a 4-0, csak hát jelenleg 3 véletlenül belerúgtam a labdát az ívelés helyett, de mégis így lesz jó Sallainak. Hát rossz gombot nyomtam, de amiből mégis helyzet lesz. Sallai középre, Szoboszlai 4-0! Mi ez? Hát a nemén játszol kell, se hiszem. Mit művelnek ezek a magyarok? Nagyon megpakolják az Arzenált egy fénylet. Egy rossz labda, ami mégis jó lett, mert a lövést nyomtam az ívelés helyett, és hát így lett jó Sallainak. De még lehet egy próbálkozás a végére. Gulácsi, mekkora bravúr! Nové! Nové! 5-0! Varga! Let's go! Ja, de Jesus révén előre az Arzenál. Nem merek kilépni, na majd most. És ez 11-es Orbán, az elkövető. Hát 60. percben meg lett az első gólja az Arzenálnak. 1-5. Ismét támad az Arzenál, egyből a gólt követően. Nem merek kilépni, mert... Jó, véd Gulácsi. Ne! De mi? A védő miért ne? Mindegy. Zsota. Ez VTF náluk van. Jesus. Hát ott lett a harmadik Arzenál gól. Mekkora szerelés. Sallai. Elveszíti a magyar labdát valószínű. De visszaszerzi, megint töketlenkedik az Arzenál védője. Középre vetett le... 11? Nem. Szoboszlai. Négo. Hát let's go, gyerekek. 6-1. 6-2, bocs. És Salla is betalál a 9. percben, hát ez K.O. 30. percben még 0-0 volt, érted? 0-0 volt. A Sporting ellen játsszuk le a Superkupa döntőt, hisz ők nyerték az Európa Ligát az előző szezonba. Vágd már ki. És ugye mi nyertük a BL-t. És megnézzük, hogy Sporting ellen mire megyünk. Természetesen 11-es a Sportingnak, már az 5. percben Méne. Ide állok hátra. Na akarta ezt tesztelni, hogy mennyire szar az AI, hogyha el van döntve nekem, hogy jobbra rúgja, odaállok, akkor hát hamar meg fogom, nem. Balra rúgta. Szöglet. 19. percben csak folyamatosan ők támadtak. Gulácsi, mekkora bravúr. Gyerekek, hát keményebben kezdenek, mint az Arzenál. Most már nem merek odalépni, nehogy 11-es legyen, erre bevágja. Megint kapunk Szoboszlaival egy szabadrugást. És a magyarok. Arzenál ellen sikerült berúgni. Nézzük, Szoboszlai. És gól! A 33. percben szépítünk a Sporting ellen, ismét egy szabadrugásba, Szoboszlai. Ne, gyere ki, ez az! De ez milyen szar! Nem gondolta, hogy így elpattan Gulácsiról. De ez mi ez a gól? Kioszhatnánk a labdát. Mekkora labda Sallaitól? Milós. Valaki? Ne. Kerkez, lecsap. Jó, kivárt az utolsó pillanatig, nehogy belerúgjam a kapusba, vagy valami. Nagy. Hát is Eden véd. Hát ez mi? Hát ez... Most. Léci. Ez az, 85. percben visszajövünk 3-1-ről. Most. Szoboszlai, Ecsel. Szoboszlai beülteti a védőt.
És kész! Mit művelhet Szoboszlai megint? Gyerekek, még a rendes játékidőbe ford. Mit? Ez mi volt ez a csele? Sírsz. Alatt gyerek azt se tudta, hova lépjen. Aztán kész. Hát Dominik... Nem tudom, úgy játszik, mint egy isten ezen a két meccsen. Azt a könyörtelő bevág, gyerekek! 4-3! És azt tudjátok, hogyha a mérkőzés végén van, és döntetlen, vagy ellenfél vezet, vagy valami van, így dobog a szíve, és így rezeg a kontroller, mert izgul a játékos. Nulla rezgés Dominiknál, annyira nem izgul, még a játékban se. Sírsz, könyörtelenül bevágja. Ne, na most lesz gól, ne, könyörg, nehogy gól legyen. Mekkora szerelés? Azt a nem szerelem le 4-4, úristen. Hát is megvan, gyerekek, szuperkupa. Dominik megérdemelten emelheti magasba a trófát, és a magyar csapat mennyire második kupáját. Mondhatni, hogy ez egy szezont követően, ez már második szezon kezdete, nem rossz. Második szezont teljesen leszimulátoroztam, és bejutottunk az FA Cup döntőjébe, ahol a West Bromwich is benne van, fogalmam sincs, az hogy jutott oda, de hát ha az oda jut, akkor mi is oda jutunk. Úgyhogy, ja, előnk fogunk játszani. Jó. De ebben megint Orbán, de ebben mi volt a 11-es te, mocskos? Mindig 11-es. De megint ez a szarvetődés. 1-0 West Bromwichnak. Hallod? West Bromwich mennyire döntött? Tökön szúrom magam, esküszöm. Semmit nem tudom. A fél pályáig nem mentem, mert mi ez a szar? 20 perc alatt. Azaz. Azaz. Let's go. Ott az egyenlítő talált a 26. percben. Hú, milyen játék volt. Most igazából úgy szimulátoroztam az egész szezont, hogy most így nem néztem meg én sem, mi lesz a BL-ben, hogy a legjobb 16 között tovább jutottunk, nem jutottunk. Most csak végig megyek. Gondoltam, adok még egy szezont. De van még egy kupa döntőnk, ez hihetetlen. Most valami lövés. Jó szar volt. Szoboszlai. Let's go! Ez az! Vezetünk! 2-1-re! Úristen, ez a legnehezebb meccs eddig, ez mi? Ne! Kulácsi! Fújd már le! Megvan! Let's go! Megint Szoboszlai, és a harmadik trófeát emelti magasba. Szóval, FA Kupa győztes, a magyar csapat! Másodikként éppen, hogy tovább mentünk a csoportból. Juventust 5-4-re kiejtettük, 3-3-as dönt. Az Inter 4-3. Ali, mi van? Mi ez? Bug? Ez bug? Vagy még mindig úgy érzékeli, hogy ez a Liverpool? Ez most vagy bug, vagy én nem tudom, srácok, vagy ez még mindig úgy érzékeli, hogy ez a Liverpool? Mindegy, hogy... Nem olyan játékosok vannak benne, ezt nem gondoltam, hogy a második szezonban a BL közelébe leszünk. De hát ez van. Torres robogál a szélen. Gulács irok kipattan. Lewandowski. És nem váltott át ez a tyúkfejű. Öcsém! Mindegy, lehet, hogy akkor se védte volna Gulács, hogyha hát nem tudom, hogy tudtam volna blokkolni, nem biztos. Hát 1-0 a Barszának. Tárdai. Szép. Nagy. Hoppá, pöcköljük tesztégen fölött. Egyenlít a Liverpool. Let's go. Hú, oldalháló Lewandowski. Nem hiszem el. Ne. Azt hittem 11-est fúj. Indulj már lent. Öcsém. Meddig kell rá várni, míg bemozdul? Hát igen, meg is vagyunk halva energiába, sehol nem vagyunk egy Barcához képest. Ne! Jó! Ne! Hova adom? Leszerebb erre odaadom neki. Dárdai. Csobot Kevin. Varga. Gyönyörűen fordul a Christiansenrel. Varga! Varga mekkora gólt akaszt a 87. percet, te úristen! 2-1 a magyaroknak, ez engem is meglepett, hogy ez bemegy. Hogy lehet így elte ezt a labdát? Öcsém!
Azt a mindenit, mit művelnek, csodát művelnek a magyarok egyszerűen ebben a videóban. És 72-es, 73-as gyerekről beszélünk statisztikában. Ennyit ér a statisztika FIFA-ba, semmit. Gündoğan. Na, lesz egyenlít. Az nem volt kéz. Jó, hát én nem reklamálok, örülök neki. Varga. De miért Milosnak adta, amikor Szoboszlainak? Na mindegy, lényegtelen. És elverjük a Barszát a BL döntőbe, a második szezonba, és megnyerjük a BL-t. Let's go. Let's go. Srácok, illetve lányok, hát ennyi lesz ez a videó. Ha tetszett, akkor kérlek lájkold, és iratkozz föl, írj egy kommentet, akár azt, hogy milyen volt a videó, akár azt, hogy kit lenne legközelebb. Én Arausz voltam, legközelebb találkozunk, sziasztok!